Ki a felelős azért, mert 1 milliárdot bukott Pécs? Tette fel a kérdést a pécsi Fidesz frakcióvezetője a városi közgyűlés keddi ülésén. Csizmadia Péter ezt a pénzügyminisztériumi levelet mutatta a sajtónak, amiből kiderül, hogy későn adta be a Baranyai megyeszékhely baloldali vezetése a kérelmet a támogatásra. Nem nyújtották be határidőre azt az rendkívüli önkormányzati támogatási kérelmet, ami ahhoz lett volna szükséges, hogy 1 milliárd forintnyi többlettámogatásra tudja zárni a város az idei évet. Tehát az 1 milliárd forint, ez nagyon jelentős összeg, ez rendkívül fog hiányozni a városházi költségvetésből, és akkor feltettem a kérdést, hogy ki a felelős érte, illetőleg melyik területekről fogják elvonni, melyik területeket fogja sújtani ez az 1 milliárdos hiány, ez az 1 milliárdos kár. A közgyűlésen nem kapott érdemi választ, kinek a hibájából és miért nem jutott el időben a kérelem a pénzügyminisztériumhoz. A frakcióvezető szerint nem szabad szó nélkül hagyni ezt az ügyet. Nem maradhat következmények nélkül. Ezt ki kell vizsgálni, hogy kinek a felelőssége egy ilyen mértékű, 1 milliárdos kárt okozó magatartás. A reményeim szerint egyébként erre a közeljövőben sor kerül. Ez ügyben fel is fogom venni a kapcsolatot polgármester úrral és a városházával. Nem kérve, hanem követelve azt, hogy találjuk meg azt a felelőst, akinek a felelőssége ez a sajnálatos eset. A késedelmes benyújtás jogvesztő ennél a pályázatnál, ezért utasították el az önkormányzat 1 milliárdos kérelmét. Csizmadia Péter elmondta azt is, hogy az önkormányzatok rendkívüli támogatása, vagyis a REKI pályázat benyújtási határideje jól ismert az önkormányzatoknál. Ez nem lehet ok a késedelemre. A pénzt egyébként útkarbantartásra, közmű és vízgazdálkodásra, a közterületek fenntartására kért a pécsi városháza november 10-e helyett 15-i dátummal.